Ez a valami. Ide kéne leírni. Mindig abba. Semmi. Mennyi van? Nem tudok. Mint a izé, az anyja is neki. Senki vagyok. Antti, elállsz a kocsit? Nem. Nem szokott ebbe, Gyere erre ki. nem szokott ebbe beleállni senki. Nincs arrébb álljak vele. Nincs ám a kulcs. Álljál. Hallod? Aztán engedj már ki, jól mennem közben. Mert hova sér? Hát hova? Mi? Meg kell terítenem a De labdát. hát én itt se nem vezetek. Ne is lesz Figyelj, neki már szolgáló háromszor. addig. Ha Nincs. már, Nincs. ha már, ma jövök vissza 6-ra. De már tényleg álljál ott, tényleg Azt hívott. mondja, nem hozza már egy izé. Jövök este 6-ra vissza, ne zavarjon. Hát, álljál Hagyjuk már ezt. a kocsó. Ki akarom csinálni téged, nem? Kik? Álljál. Mindenki. Azok, igen. Nem, Hova? a mások. Lefullad, vigyázz el. Inyektől a szórakozó. Én kicsinálok, ne félj. Ez nem úgy De hogy tettek. kamerázom, hogy így remeg a kezed? Hát de most triggerrel még már rángatod. Ez mozgófilm, baby. Nem tanultál meg? Ezelőtt 40 éve is volt mozgófilm. Videó. Videó. Álmom egy tanya. Állatok hada, szálltani fogok barázdát. Tód le! Álmom egy tanya, állatok hada. Hát itt van az állatok hada. Itt van, várj. Ez a való világ, nem ami a tévében megy. Jó mondom? Nem ami a tévében, nem az a való világ, ez itt. Nem is így vele. A szituációkat ott a való világban sosem. Hát, azt még megjátszott szerepek álmos. Ez az igazság, ami is van. Belekerülés aztán... Hát ott volt az tavaly is, akkor körbekentem gyerekkoromban őket. Ott voltak a 12 voltál. Na most buktál meg jogosítvány nélküli vezetés!